A nemzeti laborok azért jöttek létre, hogy ösztönözzék az együttműködést a felsőoktatás és az ipari szektorok szereplői közt. A laborok a globális kihívásokra reflektálnak, és olyan területeken nyújtanak megoldásokat, mint a mesterséges intelligencia, az autonóm rendszerek, a kvantuminformatika, a gyógyszerkutatás, a vízbiztonság és a megújuló energiák. Az autonóm rendszerek nemzeti laboratórium közúti és légijárművek, drónok, valamint robotok önálló vezérlésű gyártórendszereinek kutatásával és azok megvalósításával foglalkozik. Céljuk, hogy biztonságosabbá tegyék a földi és légi közlekedési eszközök együttes működését olyan önálló rendszerek segítségével, melyek a környezetfigyelésre, a helyzetértékelésre és a viselkedés előrejelzésre is képesek valós időben. A laboratórium keretein belül több hallgató és fiatal kutató is lehetőséget kap kutatási végzésére és a tématerületekben való elmélyülésre.